Bizony, igen. Amúgy bocsánat, hogy pizsamában vagyok, de ez most nem fontos. Az a lényeg, hogy... Ja, tényleg, hol is tettem? Ja, igen. Itt lakok Angliába, ahol egy csomó szép hely van, amit láthat. Na, most, ahogy tudjuk, például én itt lakok Worcesterben. Tökre jó itt. És egy csomó szép kis hely van. London mondjuk az a fővárosa, azt hiszem, de nem tudom. Aztán van Birmingham, amit még tudok. Meg ennyiről tudok még, meg Max Worcester. Na, Worcester a legjobb hely, mert itt, ahol most itt lakok, itt mondjuk van egy szép, óriási nagy park. És az a jó, hogy 2 ilyen nagy játszótéres része van, és ott van közel a McDonald's, és ott van közben a McDonald's mellett egy nagy bolt, ahol a virágomat vettem. Azaz a kis magokat vettem. Hát, nem tudom, hogy így tényleg értitek-e, de tökre szép itt. Bocsi, csak itt a tesom közben. Oké, megyek már. Mindig van valami. Na, szóval akkor... Most tartottam ki, igen? Meg itt van ez a nagy híd, és ott van közben alatta a víz, és mondjuk azért ott lehet vetenni a hattyúkat. Nagyon szépek, és fehérek, és nagyok. Akkora a szárnyuk, és olyan hosszúk. Meg van egy rész, ahol közel menni is, akkor kijönnek, azt így a kezedből leteted őket. Tökre jó volt. Csak én voltam, aki nagyon félés volt. Bizony. Mert... Ja, és persze, még van egy meglepetésem nektek. Megijedtél? Biztos. De... Várjatok. Nem hallotok valamit? Mi volt ez? Hey. Jó van. Mind tudjuk, hogy szeretnél jönni te is a videóba, de ti most nem jöttek, jó? Pá. Na. Mert annyira jó itt az iskolámban is, meg minden, csak most már vége van a sulinak, azt majd szeptemberben vissza kell menni, mert azért nem maradhatok itthon örökre. Tökre jó itt. Úgyhogy köszönöm, hogy figyeltek a videómra. És most pedig csak annyit akartam mondani, hogy ez a videó Angliában készült, és Worcesterben 2012-ben. Viszlát, és köszönöm még egyszer, hogy nézték a videót. Pá!